és teniszben ön a matador. Kösz a tálka, mi lesz sokszor? Pardon, kérkén, amért kegyeddel kezdtem egy kis flörtöt. Angyalj, mint a nődel lelkem, én szunnyad egy kis ördög. Búcsúzom, goodbye. Kedves vendégeim, köszönöm, hogy eljöttek a mai búcsúfogadásra. Igazán sajnálom, hogy férjemet Oroszországba helyezte át a kormánya, és már holnap Pétervárra kell utaznunk. Nagykövetné asszony, ön nélkül sivár lesz az életünk. Higgyék el, nem könnyű itt hagyni Tókió csodás mesevilágát. Ön mindig azt emlegette, hogy mennyire megszerette ezt a várost. És ez így is van. Csak egyetlen várost szeretek még jobban. Egy egészen kis várost az én magyar hazámban. És hogy hívják azt a szerencsés várost? Kérem, nagyon figyeljenek. Dorozsma. Dorozsma, hölgyeim és uraim. Dorozsma. Nem is olyan nehéz kimondani. Nagykövet úr, odaadó tisztelői végtelenül fájlalják az önök távozását. Köszönöm, uraim. De biztosíthatom önöket, hogy a szívem mindig ide fog húzni. És ezen kívül egy elragadó emléket is viszünk magunkkal. A fivérem ma feleségül veszi, Lia Sant. Ehhez szívből gratulálunk. Feri gróf Nippon legszebb virágát. Ígérem, úgy fogjuk óvni, mint a legdrágább kincsünket. Köszönjük, hálásan köszönjük. Kedvesem, holnap utazunk Pétervárra. A legszívesebben már most azonnal indulnék. Ne haragudj rám, de olyan nyugtalan vagyok, olyan ideges. Igen, észrevettem. John, miről beszélsz? Tegnap, amint átkocsisztunk a városon, te hirtelen felsikoltottál, mint ha valami felfoghatatlan, valami kísérteties dolgot láttál volna. Ja, értsd már meg, hogy félek. Oroszországtól? És mégis el akarsz rohanni innen? Igen, veled, John. Mindig csak vele. Emlékszem, mikor simultam először így hozzád? Hát lehet azt elfelejteni, drágám. Bécsben, az udvari bálon. A keringő alatt, amikor megkérted a kezemet. És még legalább 20-szor kellett újból megkérnem. Tévedsz. Én már a 18-ra igent mondtam. Suhantam én a ringen át, hozzád, ó, csak te hozzád. S fenn a burgból már egy valcer édes dalmán, felénk szállt a boldogság. S a marvány lépcsőr a dízes magályok, ott vártak ránk csodás leves álmok. S benn
a süppedő gyönyörű bíbor szőnyegen vártás néztem a csodát. Pardon, madame, hogy nyújtok át egy szál rózsát. Ki tudja, tár egy kis virág a boldogság. Ez nem tilos, hár oly piros, akár a szív. E rózsaszál nem csókra vár, csak táncra hív. Ez nem tilos, bár oly piros, akár a